Ez az egyik eleme a gyermekkorkezdelés fejlesztés. Újabb látványosságokat is építenek a tervek szerint sikavvizsgáló és világításban. Afrikai tüdős harcsa kolbászt és rumos csokoládés szalámit is lehet enni a budai Pálinka és Kolbász Fesztiválon, de van itt nyúl, szamár vagy strucckolbász is, és persze különleges pálinkákat is lehet kóstolni. Megpróbálni egy hacsát, vagy strut, vagy egy afrikai tüdős hacsát. Ilyen kolbász különlegességeket kóstolhatnak a Pálinka és Kolbász Fesztiválra látogatók. A készítők azt mondják, a legkelendőbb a szarvaskolbász, de a strucckolbász is előszeretettel viszi. Nem a hajgyártjános hanem az, hogy ez egy egészséges szalámi. Az afrikai tüdős harcsa kolbászról még nem sokan hallottak. A készítők azt mondják, a kolbászát keverik marhazsiravékkal, és magyarosan szeretik. Van előítélet, mindenféle emocionális dolog, de rá kell jönniük, hogy ezeknek az állatoknak a tiszta húsa, mert ez nincs keverve. Mindegyik más és más életmódi hatásoknak. Sokan még inkább a lókolbász és a szamárkolbász. Én igazándiból nem szeretem a lovat, és nagyon sokszor vásároltunk már ennél az úrnál, és nagyon finomítva van, meg jó állva készítve. A hagyományos ízeket kedvelőknek divat repertőt és házi kolbászt kínáltak. Ez a család már évtizedek óta őrzi a tiszteli családi kolbász receptet. Gyakorlatilag apáról fiúra, de Békés megyében, Békés Csabán, de egyéb más városokban is minden háznak megvan a maga titka, amitől egy picit más a Békés Csabai kolbász. Ezek pedig házi kegyérbe töltött húsok, ezekből is inkább a varjusokat kóstolták. Szarvasabú körülbelül gumoliváltás szalámja leghágabb. Az édes ízek kedvelőinek is készítettek koldát. Ez egy rumos csokoládé szalámi, ebben van mandula, vörös áfonya, mogyoró, csokoládé. Sokan látogattak el a Rinteraszra, a karibi konyhasátorhoz is. Itt olyan különlegességeket kóstoltak, mint a haiti rimotto, a karibi mogyorós tarját. Az étel különlegességek után érdekes kóstolókkal várták a vendégeket. De én a szabadságzsapokat szeretem, úgyhogy ezért én színbezalékomat választottam, igazából színmiatt. A pálinkát kezelőknek is rengeteg választék volt, sokan kóstolták a sörökből készült pálinkákat, vagy az új különlegességet, a pálinkából készült. 20-szorosára növeltük a tárgyalást, tehát tömegében egy az egyben van ágyalva. Tehát, hogy